I wonder if any of you have ever done anything that you have regretted in your lives. Az a kérdés van bennem, hogy vajon rajtam kívül van-e még olyan valaki, aki tett olyat az életében, amit utána nagyon megbánt. Well, I am someone who has regretted something I've done in my life. Én mindenképpen ez a személy vagyok. And I regret having killed my child after I was raped and became pregnant. Amit én nagyon-nagyon fájdalmasan nem tennék soha többet az életemben, az az, hogy megöltem a gyermekemet, miután megerőszakoltak és terhes lettem. When I found out I was raped by being choked, and I decided that I wanted to live, so I gave in, and was shocked to find out later, much later, that I was pregnant. Ezután a nemi erőszak esete után jóval később derült ki a számomra, hogy terhes vagyok. Maga az esemény úgy történt, hogy meg akartak folytani, és mivel én élni akartam, túlélni ezt a támadást, megadtam magam. The people who spoke to me and counseled me, nobody actually mentioned to me that it was a baby. Amikor ezért tanácsért fordultam másokhoz, soha senki nem mondta, hogy egy kisbaba van a testemben. They worked on my fears of what it would be like. Hanem a félelmeimmel foglalkoztak, akik tanácsot adtak. And I wish now I had known then what I know now. És most azt gondolom, hogy bár csak akkor tudtam volna már annyi mindent, amit most tudok. I wish they had told me that the rapist and myself were two adults, but there was a third person involved, a child. Bár csak tudtam volna, hogy rajtam és azon a személyen kívül, aki megerőszakolt, és mi két felnőtt ember voltunk, van egy harmadik személy is ebben a történetben. A child whose heart started beating when she was 18 to 21 days old. Egy olyan kis személy, egy kislány, akinek a szíve 18-21 napos korában már elkezdett dobogni. A child who had her own blood group, different from mine, had her own DNA, her own fingerprints, making her a unique individual. Egy olyan kis emberi lény, akinek megvolt a maga tőlem különálló vércsoportja, genetikai rendszere. A baby whose brain started growing when she was 20 days old. Egy olyan kislány, akinek az agya már működni kezdett 20 napos korában. Her pain receptors started growing when she was 4 to 5 weeks old. Már a fájdalmat, tehát a fájdalom érzékelő idegvégződések is működni kezdtek. And they also didn't tell me that my baby responds to touch when she's 6 weeks old growing in my womb. És azt sem mondta el senki, hogy 6 hetes korára ez a kicsi gyermek már érzékeli azt, amikor megérintik. They didn't say these things to me. If I had known, I would not have been able to kill my own flesh and blood. Senki sem mondta el nekem akkor, ha tudtam volna mindezt, akkor bizonyára nem lettem volna képes megölni azt, aki a saját testem és a vérem. When I was in the abortion facility, I felt like I was treated like a number. Amikor az abortuszklinikára kerültem, úgy kezeltek, mintha csak egy szám lennék. I was treated harshly. Keményen, kegyetlenül beszéltek velem. I had a last second doubt when I realized I was actually had a child in my womb. Utolsó másodperc volt az, amikor fölfogtam, hogy egy gyermek van az a méhemben. There was no room for any doubts, and they started shouting. De akkor már nem emelhettem föl a szavam, hogy a kétségeimnek helyet adjak. Did I want an abortion or didn't I? Hanem rámordítottak, hogy most akarok, vagy nem akarok abortuszt. But I don't know if you know, when we're in fear, sometimes it's fight or flight method, but sometimes you're also in shock, like a rabbit or a deer that gets panicky. És tudjátok, hogy amikor az ember egy megfélemlített helyzetben van, akkor elég tipikus reakciók vannak. Vagy menekülünk, vagy lebénulunk, és olyanok vagyunk, mint egy ilyet nyúl. In my panic, I said yes. És ebben a pánik állapotban, erre az üvöltve feltett kérdésre azt mondtam, hogy igen, akarom. I felt degraded by the way I had to lie with my legs up in the air. I was tied down. My arms were tied down as well.
Gyakorlatilag lekötöztek az asztalhoz, a lábaim fel a levegőben. And they put a needle in my arm, and I didn't know what happened after that. És kaptam egy injekciót, és aztán már nem emlékszem, hogy mi történt. When I awoke, I was walking doubled over like this down the hallway, trying to go along the wall, go back to the bed where I could recuperate. Amikor fölébredtem, akkor ilyen hétrét görnyedve voltam csak képes visszavánszorogni az ágyamig, ahol valahogy egy kicsit magamhoz térhettem. And the following morning I drove home. Másnap reggel autóba tudtam már szállni, és hazamentem. But I was bleeding profusely. De nagyon hevesen véreztem. And I bled and I bled and I bled. És ez nem akart megszűnni. And I bled on and off for about half a year. És fél évig folytatódott ez a vérzés. They didn't tell me that one of the problems with abortions is that you might become sterile. Azt sem mondta el nekem senki, hogy az abortusz egyik következménye az lehet, hogy az ember gyakorlatilag sterilizálódik és terméketlenné válik. They didn't tell me I might be more susceptible for miscarriages afterwards. Azt sem mondták, hogy a természetes vetélésre is sokkal inkább érzékenyé vagy annak kiszolgáltatottabbá válok utána. Or for more premature births. Vagy a koraszülésekre. My next child was a miscarriage. Következő gyermekem így koraszülött lett. And I was miscarrying my child at home. Olyannyira, hogy ez magyarul vetélésnek mondjuk, és ez otthon történt. And I desperately wanted to catch my child to bury her. És amikor ez megtörtént otthon, akkor kétségbe esettem, csak annyira vágytam, hogy megfoghassam, hogy én temethessem el. But I didn't know what my child looked like. I didn't know what the size was because I didn't know that information. De azt se tudtam, hogy mekkora a kisgyermekem, mert nem tudtam ezeket a dolgokat. Now I know that a 10-week-old child looks like this. Most már tudom, hogy egy 10 hetes gyermek az anyamékben ilyen pici. And has arms and legs. De már megvannak a karjai és a lábai. And over here on the piano I have some other little children, 7 weeks, 8 weeks, and 9 weeks old. Itt a zongora tetején van egy kis kendő, amin ilyen pici makett mutatja, hogy mekkora egy kisgyermek az anyamékben, néhány hetes, 6 hetes, 10 hetes korában. The effect of my abortion was that it was something I was not proud of. A hatása ennek az abortusznak az lett, hogy ezt én szégyeltem. When I go and live in a new house and go and meet my neighbors, I don't say, hi, my name's Irene, I killed 2 children. És nem tudok így elmenni, például amikor új környékre költözöm, oda menni a szomszédaimhoz, és azt mondani nekik, hogy szervusztok, engem Irénnek hívnak, és megöltem 2 gyerekem. It's not something I'm proud of. Nem lehet ezzel büszkélkedni. It resulted in me building a wall around myself. Az lett a lelki hatása ezeknek az eseményeknek, hogy egy lelki falat építettem magam köré. I've now broken that silence. És úgy döntöttem, hogy megtöröm ezt a csöndet. And it's important for young women and women in general and fathers to know. Nagyon fontos, hogy ezt fiatal nők, de általában minden ember és a férjek, az apák is tudják. That however little these children are, hogy akármilyen picinyek ezek a gyermekek, they are living human beings. Élő emberi lények. And they have a right to life. És joguk van az élethez. I myself was also conceived in rape. Én magam is egy nemi erőszakból fogantam. My mother tried to commit suicide when she was about 6 months pregnant with me. Az édesanyám körülbelül 6 hónapos terhes volt velem, amikor el akarta vetni a saját életét, így az enyémet is. I am very grateful she didn't go through with it at the very last second. És nagyon hálás vagyok azért, hogy valahogy az utolsó pillanatban meggondolta magát. And I stand here as a woman, able to tell you that each of us has a right to life, no matter how we were conceived. És így ezek után, az események után állok itt előttetek, és mondom azt, hogy minden embernek joga van az élethez, akármilyen körülmények között fogan. The thing that woke me up terribly, every Mother's Day I would have a problem
realizing that I was a mother, but I was a mother of a dead child. Ami engem így ráébresztett arra, hogy valamit tenni kell, az az anyák napja volt, mert minden anyák napján úgy éreztem, hogy hát én is anya vagyok, de mégis egy halott gyermeknek az anyja vagyok. The thing that really woke me up was seeing pictures of aborted children. És aztán ami tovább vitte ezt a megdöbbenést, vagy fölébredést, az az, hogy képeket láttam abortált kisgyermekekről. I'm about to show you a picture of one of those aborted children that was a real shock effect for me and made me realize what I had done. És most szeretnék egy ilyen képet nektek is megmutatni. Ez a kép volt az, ami engem így sokkolt abba az irányba, hogy felismerjem, hogy mit tettem. If you don't want to see it, please turn away now. Aki nem szeretné ezt látni, az most forduljon félre. This is a picture of an 8-week aborted baby. Ez egy 8 hetes abortált kisgyermek képe. It's living proof that they have ribs, lungs, a heart. Élő bizonyítéka annak, hogy bordái, szíve, tüdeje van egy ilyen kisgyermeknek. And I think it is shocking that we do not educate our young women who want to have an abortion. És azt gondolom, hogy sokkoló tény az, hogy miért nem beszélünk a fiatal lányoknak erről, akik sokszor akarnak abortuszt elkövetni. And tell them first about what the baby looks like. Miért nem beszélünk ezeknek a lányoknak arról, vagy fiatal nőknek, hogy hogyan néz ki egy kisgyermek az anyamékben? What happens to the child? Hogy mi történik egy gyermekkel, It gets killed. akit kivégeznek így. The heart stops beating Leáll a szívverése, and gets torn apart szétszakad a teste in many pieces. darabokra. I'm very sad about this. Engem ez nagyon elszomorít. And I believe more people need to know Azt hiszem, hogy több embernek van szüksége arra, hogy ezt tudják. that abortion kills babies, Tudják, hogy az abortusz megöli a gyermekeket, it hurts women tönkreteszi a nőket, physically, fizikailag, emotionally, érzelmileg and spiritually. és szellemileg is. We all, Mindannyian, including our unborn children who have been killed azokat a megölt gyermekeket is beleértve, and grow in our womb, akik az anyamékben növekedtek, are beautifully and wonderfully formed. csodálatos és félelmetes módon formáltattunk. Thankfully I found healing Nagyon hálás vagyok azért, hogy sikerült a gyógyulás forrására rátalálnom. by confessing what I had done. Azáltal, hogy megvallottam, amit tettem. And the more I understand about these little children, the deeper my confession and my regret is. És minél mélyebb információkat, mélyebb tudásra teszek szert a méhen belüli életről, annál mélyebb a fájdalmam és a megbánásom. I have a gravestone made for my dead children. Egy kis sírhelyet készítettem a halott gyermekeim számára, To honor them. hogy a tiszteletemet kifejezzem irántuk. And thankfully God is a very graceful and forgiving God. Isten végtelenül kegyelmes és megbocsátó Isten. I would encourage you to reach out to all the people around you about educating them about that sex leads to McBaby. És bátorítalak hogy lépjetek ki, beszéljetek a környezetekben mindenről, hogy a helytelen szex az ehhez vezet. According to the Rutgers Stichting, an organization in the Netherlands, egy hollandiai szervezet szerint 2/3 of abortions are given to women who were actually taking contraceptive methods. Hogy a nőknek a 2/3, tehát az összes abortuszra jelentkező nők 2/3 azért hogy annak ellenére lett terhes, hogy fogamzásgátlót szedett. Please join me in reaching out to the world to educate them. Csatlakozzatok hozzám, hogy elérjük a világot, hogy beszéljünk nekik.
and help them heal from the deep wounds. Thank you for listening to me. Köszönöm a figyelmeteket.